Aha, igen. FDAX. Kicsit esik az ember. 1500 tick. Hát de mióta? Igen, na figyelj, ezt mondom, hogy ott volt ugye 8-án, úgyis egyetlen dolog van az, hogy ugye lower high és lower high. Igen. És akkor ott van az a pivot szint, ami ugye ez a középről kifele, és ezt most ide nem megyek vissza a gyors grafikonon, de hát ezek egy lehetőség, két lehetőség, három lehetőség, és ugye undorító módon. Idáig ugye eddig a bottomig, vagy eddig a középvonalig valahol, eddig meg volt benne az, hogy ez ennyire ment, az egy dolog. Hát itt az a kérdés, hogy a mai nap érdemes beszélni bármelyről is a DAX-szal kapcsolatban, tegyük föl, hogy igen, és akkor... Ha letöri azt a dupla aljatot, amit most ki akar alakítani. De az már nem jó, az már téged nem érdekem, az kitörés lenne. Kitörés lenne? Az úgy szar, ebbe akarsz beszállni. Tehát itt nézd meg, itt a mai nap. Ez ugye valahogyan innen, a fasz tudja honnan. Itt innen kb. Tehát itt van a Head and Shoulders. Tehát és ez lenne nagyjából az a pivot vonal, ami egyre följebb elnézést kb. Itt. Az a lényeg, ott a lower high, és ezen a... Hóra. Mire kavarodok itt ezekkel? Szar. Szép. Most látod valaki DAX-ot. Mi ez a karácsonyfárk? De hogyha belegondolsz, most hetesen is lower high, most még nagyobb lower high van. És lehetne egy giga short ebből egyébként. Még ennél is durva. Itt van. Mi ez, New York, vagy Chicago, vagy mi volt? Chicago. Ja, itt van. Na, tehát ugye így néz ki. Tehát azért ez mennyire szép már. Tehát ez a szint így, ott van a második ilyen breakthrough-ra lefele. Tehát, és az egész egyetlen hivatott dolog a lower high. Nem kell más, nincs értelme másra foglalkozni. Csak ezt egyszerre több timeframe-en. Ugye az egészben az a nagy lényeg, hogy most elhiszi valaki, hajlandó elhinni azt, hogy ez ennyire egyszerű az egész, vagy nem. Na, ez ugye már nem olyan egyszerű kérdés. Várjál. Igen? Tehát te itt csináltál, húztál, na, várjál, adok ceruzát keresek. Ja, rajzoljál ide, vagy melyikkel? Tehát, várjál, ez így jó. Jó, tehát, így hagyom. Tehát, itt van egy alacsonyabb lower high. Most rajzolsz? Igen. Kékkel. Igen. És ide húz egy vízszintest, és ahol ez itt megtöri, az neked belépés. Nem. Ugye erre mondanánk azt, hogy base van így. Ahogy tudtam, hogy elbénázni. Nem szaladt. Na jó. Tehát kb. ilyesmi a balhé. Ez az a tipikus rohadt szar, ami mindenhol ott van. Most az, hogy itt kialakulnak, mit tudom, ilyenek is közben, hogy ilyen üzék, úgy le, ezek így most ott van. Tehát azért ebben több forma előfordul, de ez az alapszar. Na most meg ugye ez a még egyszer. Mondjuk így. Tehát ez a sima breakthrough. Ott van. Mindig, ha ezt is egy icipici kis range-nek veszem, akkor is középről szeretnék kifele menni. Jó, az, hogy most itt ezen a ponton azt mondják, hogy a dupla bottom, most bejött nekik a kitörés, de most itt igen, máshol nem. Itt bejött. Itt bejött, nem. Tehát van egy alj, a ár följebb megy, alátöri, még egyszer megtörténik a visszateszt, és ahol a visszateszt elindul, te a folytatódásra lépsz be. Oda akarom berakni a stop orderemet ugye az ár elé. Aha. És akkor ugye én nem maradok ki, mert nem limitet teszel ide, nem az ár mögé. Persze, hogy ez jó lenne, de ez van. Na.
Tehát nem itt épsz be, amikor visszateszteli, hanem itt, amikor elindul. Itt már látod, hogy fordul. Hogyan Istenben, hogyne? Értem. Hát az a szakasz még nem érdekelt, abban azért lehet, hogy divergencia, aztán megy tovább longra, az nem érdekelt téged. Átesik rajtad az ár, az úgy jó. Az egésznek az, hogy kérdés, hogy a mai nap egyáltalán kell-e vele foglalkozni, mert oké, ez a mai nap, meg Head and Shoulders, meg minden, meg daytrade-elhető, meg oké, de biztos, hogy érdekel ez bárkit is. Tehát, hogy nem jobb az, amikor a 8-a, 9-e, 10-e óta ez így megvan, és itt már csak azon, hogy az egy kontraktorat hagyod, vagy épp nem hagyod, hogy erről filozofálsz, ez sokkal jobb, nem? Mert ez, amit itt nézünk, ez a gyors, ezt ugyanígy köteles vagy ezzel mondjuk itt egy 1005-ös. Ezt az 1005-ösre szemben is köteles vagy így érvényesíteni. Ez a grafikon, ezt látod, és ugyanezt a szabályt kell alkalmaznod itt is. Lower high, pivot vonal, igen, base stop, igen. Csak ugye mankónak használod a gyorsabbat, hogy itt végtelen kicsi stoppokkal, szó szerint daytrade stoppokkal elkapod ezeket a gusztustalan nagy mozgásokat, de szükséged is van ekkora risk rewardra. Mert az ember hülye, és úgy is el fogja baszni. Szükséged. Csinálsz $3000, abban 1000-es biztos el fogsz ülni valamelyik nap. Igen. És erre szükségünk van. Nekem még nem sikerült nem hülyének lenni. De hát nincs is rá szükség, nem baj, legyél hülye. Szerintem bele kell, hogy férjen. Igen. Igen. Mégis ennyire egyszerű, hogy de ugye amiről dumáltunk itt, az volt, hogy ez mennyire intuitív, vagy hogy kell-e szabály, meg hogy mi az a szabály. Hát ugye, de ha tényleg letisztáznánk azt, hogy valaki azt hiszi, hogy vezetni a szabályok alapján vezet, hát ez baromira nem igaz. Hát programozzuk már le akkor egy robotot. Az a robot fogja kérdezni, hogy oké, forgasd a kormányt kicsit jobbra húz, maradj a sávban. Hát jó, de ezek végtelen intuitív. Maradj a sávban. Ez egy robotnak ezt el kéne mondani. Mi a fasz az a sáv? Oké, akkor ha ebben a sávban nem vagyok, akkor ezeket ilyen forciklusok, meg a fasz tudja, micsoda automatizmusok vezérelnék azt, hogy ha túlforgatja a kormányt, akkor hogy kell finoman visszahozni a kormányt, stb. Végtelen processzor teljesítmény az, hogy ugye leprogramozni azt, hogy kéne vezetni egy autót. Igen. Ez bitan kemény dolog. Tesla hány newtonméterrel forgatod épp, és ez mind ugye nem lineárisan, hanem dinamikusan, stb. Hát ez akkor ugye be kéne ismerjük magunknak, hogy fogalmunk nincs, hogy vezetünk autót. De mi vagy emberi lények vagyunk, tapasztaltat tudjuk, hogy kit érdekel. Kell tudni, nem kell. Na most ki mondta, hogy a tőzsdézés ez nem ilyen? Nekünk mindenáron meg kell fogalmazni, de miért csak azért, mert annyira félünk? Ugye, mert azt mondták, hogy azt súlykolták belénk, hogy a pénz az komoly dolog, itt okosnak kell lenni. A fasz kell okosnak. Nem kell okosabbnak lenni, mint a 6 éves gyerek rollerezik. Miért kéne? Csak befenyítettek minket társadalmi szinten. Lófasz. Igen. Ez egy játék. Nyomjuk meg, ott lesz valami, érzed, nem? De közben meg látod, hogy exakt dolgokról tudunk nagyjából beszélni. Hát nagyjából. Az nem exakt, de igenis el lehet fog. Ott a lower high, vagy nem? Mert az emberek, amikor tömegesen érzik a nagy setup, amikor az autópályán is megbízhatsz a többi emberben, mert megbízol. Holott, ha belegondolsz, azt se tudják, hogy mit csinálnak. Mégis bízol bennük. Ez ugyanolyan. Egyszerre váltanak sávot, bíz, a gyerekek most a sává, hoppá, all in short. Gyakorlatilag ennyi az egész. Ez nincs mit tovább. Egy kérdés. Tehát itt van neked ez 1500-es chart, itt, és ez véleményem szerint kitörés. Ez itt len? Ez igen. Igen, jó, az is speciális, csak tudom azt, hogy real time-re vissza tudom tekerni ezt oda, nem ez a szanyadika? Kb. Dátum. 11-12, valahogy így. Szar ez a kék, ez délután 15:30-ra van beállítva, várjál, átállítom. Ja, ez az amerikai. De, és akkor ez 8, jó, nem látjuk, hanyadika. 12-11 valahogy így. Itt van, ez 14, jó, hát mit? 11. Jó, akkor ezen. Hát, ha ez.
Na jó, ebbe akkor beleadom a cuccost. 5 nap. Na, most látni fogjuk. 6. hó 7. Ez mennyi? 8. A 9 és a 10. Ott a 9. Nézzük csak, hogy nyitod. Oda néz, oda. Jó, ez szép, de ez nem is kérdéses. Tehát ugye, ha ez a bottom, ez lett volna a kitörés, idegen ez a kitörés is tépték meg, ugye? De te ezt akarod, ezt a kicsi lower height itt. Kinyitod, és itt akarod elcsípni. Ja. De az abszolút, hát látszott, hogy jött már hanyadik lower high, így jön lefele, és akkor ezt meg kellett próbálni. Jó, hát, a belső kis ellenállás szinteket sortolod, ugyebár, és a nagy kitöréseket úgy hagyod. Nézd meg, a 9 óra itt volt. Tehát ebbe itt én nem mernék belenyúlni. Itt már így. De abba mondjuk igen. Honnan jön az a vonal? Az hanyadike? Jó pár nappal az előtt. Vagy ez 6. hó 7, akkor itt volt az a zaj. Erre még egy napot adjunk rá. Az a fönti szak, ez az alja. Hogy kell ilyen végtelen hosszú vonalat húzni? Így, ugye? Nézzük meg, hova megy az. Az igen, bazd meg. Ez hát igen. Tessék, ez a... Nem vagy 8 óra 10-kor, akkor ott érdekel. Valószínű, hogy de ez itt mindenképp megpróbálod ezt. Daxnál az jó, visszatesztje ennek a lónak. Így lenne jó, hogy lejön és vissza így. Azt hova rajzod most még egyszer, bocsi? Hát ez letöri, és vissza szokott jönni, és utána indul el. Na jó, de ez nem ez történt. Tehát itt arról beszélünk, hogy ezen a napon... Hát nagyjából, Honnan tudod, hogy mi van. Mert a 9 óra, de lehet, hogy azt ott belenyomod. Nem tudom, figyelj, ez 85-ös a DAX-hoz, hát mi bajod lehet? Hát így elindul, az durva az el. De mondom, előtte ott volt 2 nap. Tehát ugye itt is az van, hogy 1 nap, és hát itt volt. Ott a cuccos. Ott van. Ott a belépés. Vagy akár ez. Tehát a lehetőség az volt. Amúgy Villa biztos kiadta, nem létezik, hogy nem adta ki. Ezt az egész bulit. Ez az egész bulit biztos kiadta egy Villa, azt. Mire agresszív gyors esést? Hát a tetejét biztos, hát az egésznek. 10.000, nem tudom, 350. Ezt. Szóval nem tudom, de... Ja. Na nézzük meg akkor gyorsan. Hogy ráelőtt. Ó, hát ezen nem fog látszani semmi. Ilyen szfingekre nem lehet Villát húzni. Asszik. Gelbform. Úristen, ez az. 10. Így néz ki, oda néz, hogy nézett ki. Na valójában ugye multi-time frame, azért multi-time frame. Na, így mindjárt tisztábban látom. Ja, hát ugye. Jó, 8.40, én itt még mindig nem nyúlnék a DAX-hoz, de... Hát de látod, mi történt itt is. Legeppel betöltötte a gap felét, ide-vissza, és bum. Ott van. Ez is egy lower high, ha megnézzük. Neki most ne firkád össze. Ennyi lesz, ennyi. Tehát ott van. Ezt ott bele lehet próbálni. Itt mondjuk nincs semmi határozott volna, de nézzem az is. Lehetőség az van.